Sziasztok! Az ikerlángokat nézzük meg, hogy ővelük most mi a helyzet. Az ikerlángok azok, akiknek az energiája ma ide talál. Őket kérdezzük, hogy jelenleg hogy vannak. Lássuk is, fogjunk hozzá az ikerlángok esetén. És amikor őróluk van szó, akkor az özvegyasszony és özvegy férfi az, aki megjelenik. Így kérem a lapokat, amikor saját magukról van szó. De most mi a helyzet ebben a kapcsolatban? Mi a helyzet az ő kapcsolatukban jelenleg? Lássuk. Ez az ikerláng, aki itt van. Mi a helyzet ebben a kapcsolatban? Kijött az ellenség, a féltékenység, a házasság, a váratlan öröm és az özvegy férfi. Nos, úgy tűnik nekem, hogy ez ebben az ikerláng kapcsolatban legalább az egyik félnek van másik párja, aki, vagyis ez a másik kapcsolat, ez eléggé megnehezíti az ikerláng kapcsolódásukat, de tulajdonképpen ez az ikerláng kapcsolódásnak egy, mondhatjuk úgy, hogy természetes velejárója, hogy vannak benne akadályok, méghozzá nem is kevesek. És itt az ellenség lapjával azt jelenti, hogy vannak akadályok. Gyakran külső akadályok, de nagyon gyakran belső akadályok is. És itt a féltékenység lapja erről a belső akadályokról is szól, hiszen ebben a kapcsolatban valószínűleg mind a két félnek megvan a saját belső félelme. Kinek mi majd mindjárt rákérdezünk, hogy milyen félelmeik vannak, és úgy látszik, hogy a férfi tagja ennek a párnak nagyon magányos, nagyon egyedül érzi magát. Gyanítom, hogy akkor nincsenek is együtt ez a páros, hogyha középen, mint egy elválasztóként ott van egy párkapcsolat a házasság lapjával. Szóval egészen úgy tűnik, hogy ez a kapcsolódás, ez egy külön létben lévő kapcsolódás, de akkor most rákérdezünk, hogy mit jelent itt az ellenség. Az ő kapcsolatukban mit jelent itt az ellenség? A kapcsolat jelenlegi helyzeténél mit jelent itt? És a féltékenység? Az ellenségre kijött a bíró, a betegség és a szerelem, és ez arról beszél, amit mondtam, hogy olyan döntések is születhettek, hogy ami a szerelem ellen volt, tehát, hogy azért nincsen most együtt ez a páros, mert valamelyik ők úgy döntött, hogy ez hülyeség, ezt így nem lehet csinálni. És a féltékenységre pedig kijött a veszteség és az özvegyasszony, tehát, hogy gyanítom, hogy itt a férfi döntött úgy, mert a veszteség és az özvegyasszonnyal úgy látszik, hogy ő az, aki fél attól nagyon, hogy elveszti az ő ikerláng párját, nagyon fél ettől a veszteségtől, és lehetségesnek tartom pontosan emiatt, hogy ő volt az, aki
másképp döntött, és nem ezt az ikerláng kapcsolódást, hanem a másik kapcsolatot részesítette előnybe. De mit tudhatunk meg arról a másik kapcsolatról, tehát a házasságra kérnék még valamilyen plusz információt. Kijött a remény, az örvendezés és a levél. Hát azt gondolom, figyelve arra, hogy mit mutattak eddig a másik lapok, hogy nagyon reménykedik még, hát továbbra is kitartok amellett, hogy a férfi fél abban, hogy ez a házasság, ez működhet. Még akkor is, hogyha csak felszínesen, még akkor is, hogyha csak ilyen látszatbeszélgetés szintjén, már úgy értem a látszatbeszélgetést, hogy a napi teendőket, hogy vidd ki a szemetet, meg hogy vásárolj be, meg vigyél el bevásárolni, meg legfeljebb, szóval ilyen jellegű beszélgetés, vagy hogy el kellene hozni a gyereket az iskolából, mondjuk, vagy elvinni edzésre, szóval ilyen szinten van a kommunikáció köztük, de ettől függetlenül úgy látom, hogy neki erre még ebben is reménykedik, hogy ilyen szinten megmarad, és megkérdezzük, hogy mit lehet tudni itt az özvegyemberről. Mi az, amit kijött rá a szerencse és a gondolat, és még a hamisság. Igen, tehát, hogy ő valójában ezt saját magát hűíti ezekkel a gondolatokkal, hogy ez milyen jó, hogy ő neki van családja, és hogy ő neki ott kell maradni, mert hogy a gyerekek, és mert hogy a párja, a társa, és ez egy nagy szerencsés dolog, és ha vannak anyagiak, az is nagyon jó dolog, de valójában gondol rá, hogy ez milyen jó így, de tudja, valahogy tudja mélyen, hogy ez hazugság. Tudja, hogy ez így nem igaz. Érzi belül, és ezt valójában a komfortzónája miatt csinálja. Tehát, hogy ő el sem tudja képzelni azt, hogy ő ne a megszokott helyén keljen fel reggel, el sem tudja képzelni azt, hogy ne a megszokott módon éljen, hogy egy teljesen más környezetbe kerüljön. Nem szereti azt a környezetet tulajdonképpen, de nem tud mást elképzelni. Ez egy nagyon nagy ellentmondás ebben, ugyanúgy, mint ahogy itt a szerencse gondolat és hamisság, tehát, hogy azt gondolja, hogy szerencse, de valójában tudja, hogy dehogy is. Hát, lássuk akkor, hogy mit gondolnak ezek a felek egymásról. Mit gondolnak ők egymásról, és akkor úgy kérem, hogy 2 a férfi részéről, és 2 a nő részéről. Tehát ez az ikerláng pár férfi tagja, vagyis hát az a tagja, aki itt férfivel van jelölve, és akkor mindenki úgy vegye, ahogyan a saját helyzetére érvényes. Tehát az ikerláng pár férfi tagja mit gondol a női párjáról, az ikerláng pár női tagjáról? Mit gondol az ikerláng pár férfi tagja a női párjáról, az ikerláng párjáról? És a női pár mit gondol az ikerláng társáról? Ő mit gondol róla? A férfi részéről kijött a féltékenység és az utazás. Hát ebből nekem az jön, hogy lehetséges, hogy a nő az tényleg féltékeny.
És lehetséges, hogy tényleg költözik, vagy változik az életében valami. De ebből rákérdezünk, hogy mit jelent itt a féltékenység a férfinél, ahogyan a nőre gondol. És az utazás mit jelent itt? Hát a féltékenységre kijött a remény, a házasság, örvendezés, ugyanaz, mint az előbb a házasságra. Tehát, hogy félti a jelenlegi helyzetét ezzel az ikerláng párjával kapcsolatban, tehát félti a házasságát, amiben reménykedik, hogy azért az viszonylag jól alakul, viszont az utazásra kijött a látogatás és az üzenet, és az pedig azt mondja, hogy ő azért szeretné föntartani a kapcsolatot ezzel a női párjával, és szeretné meglátogatni, szeretne vele beszélni, és reménykedik is benne, hogy tulajdonképpen az meg fog valósulni, vagy hát gondol rá minden esetre. A nő részéről kijött a levél és a ház, és ő azt gondolja ezzel a férfival kapcsolatosan, hogy ő nagyon jól el van otthon, de nagyon jól tudnak ők egymással, mármint az ikerláng pár tagjai, nagyon jól tudnak egymással kommunikálni, és ez úgy tűnik, hogy nem változik, akármi is történik. És megkérdezzük, hogy mit jelent itt, milyen információt kaphatunk a levélre. És a házra. A levélre kijött a hűség és a pénz, a házra pedig az ellenség és az ajándék. A hűség és a pénz azt erősíti, amit mondtam, tehát, hogy mindegy, hogy mi történik, itt a női fél az nagyon kitart emellett a kapcsolat mellett. Ő nagyon hűséges, ő nagyon is lát benne fantáziát, vagy a női fél tudja, hogy ez milyen kapcsolódás, tehát hogy ő tudja, hogy ez egy ikerláng kapcsolódás, tudja azt, hogy természetes része az, hogy nincsenek együtt, tudja azt, hogy akkor tudnak majd újra egyesülni, újra találkozni, hogyha valamilyen fejlődés, valamilyen szintlépés létrejön a kapcsolatukban, vagy magában, ő benne, tehát legalább az egyik félnek emelkednie kell ahhoz, hogy újra kapcsolódjanak, mármint lelkileg kell emelkedni, és lelkileg kell változnia. És a házra kijött az ellenség és az ajándék, és ez pedig arra vonatkozik, hogy a múltban voltak olyan körülmények, amelyek közéjük álltak, így mondom. Tehát itt a női tag az nagyon is tudatos ebben a kapcsolatban, nagyon is tudja, hogy miről szól ez a kapcsolat. De egyenlőre ott tart, ő is még, hogy azt mondja, hogy voltak külső körülmények. Általában a külső körülmények akkor vannak, amikor még nem elég tudatosak, tehát önismeret szempontjából nem elég tudatosak a felek, nincsen elég hitük, nincsen elég önbizalmuk, nincsen bennük meg az elköteleződés, elkötelezettség, ami egy ilyen kapcsolathoz kell. És amíg ez nincs meg, addig vannak külső nehezítő körülmények, és itt
a női fél ezzel tisztában van. Hát meglátjuk, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Megkérdezzük azt, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Ez az ikerláng pár, férfi és nő tagja, mit érez egymás iránt? Mi van az ő érzéseikben egymás iránt? Mit lehet arról tudni jelenleg? Először kettőt kérek a férfi érzései az ikerláng pár női tagja felé, tehát az ikerláng párja felé, a férfi érzései. Női tagja felé. És a nő milyen érzéssel van a férfi iránt? És itt szándékosan mondok férfit is nőt, mert ikerlángban csak férfi és nő lehet. Itt nincsen egy neműek kapcsolódása. Az kizárt. Magától az alapfogalom zárja ki. De a férfinál kijött az ellenség és az örvendezés, és ez egy olyan ellentmondásos érzéseket jelent. Nagyon élvezi azt, hogy együtt vannak, nagyon szeret vele lenni, nagyon szeret vele beszélgetni, mulatni, játszadozni, szórakozni, flörtölgetni, szóval nagyon élvezi az együttlétüket, de ez valahogy zavarja is a férfit. Lehetséges, hogy azért, mert olyan érzéseket vált ki benne, amivel ő nem tud mit kezdeni. És meg is kérdezzük, hogy akkor mit jelent itt az ellenség a férfi érzéseinél? Mit jelent itt az ellenség a férfi érzéseinél? És az örvendezés mit jelent? Mit tudhatunk meg róla bővebbet? Az ellenségnél kijött a hűség és a féltékenység, az örvendezésre pedig a ház és a gondolat. A ház és a gondolattal nagyon sokat gondol rá, nagyon stabilan úgy érzi, hogy ez a kettejüknek ez a jól el vagyunk egymással érzés, ez nem nagyon fog már változni. Viszont a féltékenységre még rákérdezek, hogy mitől fél, miért van itt a féltékenység, kitől fél itt ez a férfi. Kijött rá az ajándék, a bosszúság és a lelkész, tehát egy nagyon erős ellenérzés is van benne, így a nővel kapcsolatosan. Nem azért, mert problémája van vele, sokkal inkább azért, mert nagyon, amit mondtam, hogy nagyon megrémíti, félelemmel tölti el az, ahogyan, amennyire élvezi a vele való együttlétet, és emiatt igen komoly belső problémái is vannak. Úgyhogy hát ez egy olyan férfi, egy olyan kapcsolatban lévő férfi, aki nem akarja még beismerni, hogy milyen érzések vannak benne a párjával, az ikerláng párjával kapcsolatban. És a női résznél pedig kijött a remény és a hamisság, olyan, mintha ő úgy érezné, hogy hitegeti őt ez a férfi, vagy most jött úgy az, hogy kevés az ő hite, mármint a nőnek. Szóval mintha ő lemondaná erről, hogy nem elég, hogy nincs a férfiban elég érzés. Ilyen reménytelennek éri meg. Pedig
Az ikerláng útnak a legnagyobb, a legfontosabb feladata a hit. A saját magamban, a kettőnk kapcsolatában való feltétlen hit. Tehát, hogy nem számít, hogy mi történik, nem számít, hogy nem vagyunk együtt. Tudom, hogy ő szeret, tudom, hogy ő egy nap beállít hozzám, és ez csak rajtam múlik, hogy mikor lesz az a nap. Tehát ez a feltétel nélküli hit kell hozzá, hogy a dolgok előre menjenek, már pedig itt pontosan ennek az ellentéte van. Tehát nincs benne hit, mert a hamisság és a remény azt jelenti, hogy hamis remények vannak így a férfival kapcsolatban, tehát olyan érzései vannak, és ez pont a gyenge hitéről tanúskodik. Lássuk, hogy milyen plusz információt kapunk a reményre. És a hamisságra. A reményre kijött a távolság és a gyermek. És így érzéseknél, a másikkal szemben lévő érzéseknél, hát ő azt látja, hogy nincs remény. Elaludta a mécsesem is, hogy nincs remény annak, hogy ez a távolság megszűnjön és új kezdet induljon. Ugyanakkor a hamisságra meg kijött a veszteség, a szerencse, a bíró és a házasság, és itt pedig megint azt érzem ebből, hogy ez a lemondás, ez, hogy nekem sosincs szerencsém, mert már megint vagy úgyis a házasságát, vagy úgyis a másik kapcsolatát fogja választani. Meg miért azt választja? Szóval ezek a gondolatok, ezek az érzések vannak benne, és ez pontosan azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy nincsen meg a hite. Hát akkor így nem tud kapcsolódni a férfi, tehát hogy úgy olyan pozitív energiákkal, amit a női fél elvárna, hogyha ő maga sem érzi ezt biztosan. És néha igen, van bennünk kételkedés, kétségek, elbizonytalanodás, inkább így mondom, de az pont a hit az, ami, hogyha van egy nagyon stabil egyébként, akkor az simán át tud lendíteni egy-két gondolat, ha így föl jön, akkor a hitünk az ilyeneken simán át tud vinni. De ebből az érzéseknél azt érzem, hogy ő neki ez még nagyon gyönge, és a férfinél pedig látszik, hogy ő benne is vannak mély érzések, de ő még nem tudja ezt ő nem akar, vagy nem tudja, még nem tudatosult ez benne. Jó, hát megnézzük akkor, hogy ez a pár, ez az ikerláng pár, a következő 1-2 hétben a kapcsolatuk hogyan fog alakulni. Ennek az ikerláng párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben hogyan fog alakulni. Lássuk, hogyan alakul ennek az ikerláng párnak a kapcsolata. Hogyan alakul a kapcsolata? Hát, kijött a félelem, féltékenység, szomorúság, bíró, utazás és lelkész.
És tulajdonképpen ez egy nagyon jó irányt mutatnak, mert lehet, hogy lesznek félelmek, szomorúság, sőt, döntéshelyzet is lesz, viszont a kapcsolat maga az egy elmélyülés felé megy. A kapcsolat elmélyülését mutatja itt az utazás és a lelkész. Ami nagyon-nagyon jó. Ami lehet, hogy például a női részről, de hát a férfi részéről is, mert ő is mélyen azért érez valamit, csak még nem tisztázta le ezt magában, de a nőinél pedig lehetséges az, hogy ő is elkezd valami miatt hinni, de meglátjuk, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mit tudhatunk meg ebben a következő 1-2 hetes időszakban a féltékenységgel kapcsolatban? Mi az, ami eltűnik itten? És a bíróval kapcsolatban? És az utazásra. És a lelkészre is kérek most. Hát, ha megtudjuk, hogy ki az, aki igen. Ez volt bennem a kérdés, hogy kinek a hűsége jeleződik itt meg a kevés pénz és a hűség lapjával, és akkor megjött rá a válasz, hogy az özvegy férfi, és az alján, így ahogy megfordítottam, akkor láttam a szemem sarkából, tehát azért itt van a háttérben azért az érzelmek ott lesznek, tudatalattiban, mert a féltékenységre kijött a tolvaj, a pénz és a szerencse, és lehetséges, hogy itt az anyagi akadályok elhárulnak közöttük, vagy legalábbis azok az anyagi jellegű akadályok, ami eddig esetleg fönnállt. A bírónál kijött az ellenség, a gondolat és a remény, és ez is azt mutatja nekem, hogy valamilyen más irányba változnak a gondolataik, és az eddigi nagyon negatív hozzáállást ehhez a kapcsolathoz egy sokkal pozitívabb váltja fel. Az utazásnál az örvendezés, a katonatiszt és a szerencsétlenségből pedig az jön, hogy pozitív irányú változás lesz. A távolság, ami most köztük megvan, az hát valamiképpen csökkenni fog. De nem azt jelenti, hogy meg fog szűnni, hanem valahogy csökkenni fog ez a távolság. Egyes esetekben jelentheti azt is, hogy lesz köztük találkozás, ami kicsit szenvedélyessé sikeredik, és más esetekben viszont azt jelenti, hogy a távolság fog, tehát a lelki távolság fog közöttük csökkenni, és a lelkészre kijött a kevés pénz, hűség és özvegyférfi, itt pedig megint csak arra utal, hogy ugye kijött, hogy ő az, aki jelenleg nagy valószínűséggel kapcsolatban van, persze lehet, hogy a nő is, csak azt nem kérdeztünk rá, és hogy az ő jelenlegi kapcsolatához való hűségében történnek változások, és ebben a kapcsolatban pedig ez egy pozitív előremenetelt jelez. Úgyhogy az az ikerláng pár, akinek ez a mostani, tehát ez az energiája van,
ők egy pozitív előrelépésre számíthatnak a következő 1-2 hétben. Ha ezzel kapcsolatosan bármilyen segítségre, támogatásra kérdésed van, akkor a leírásban található elérhetőségen tudsz keresni. Egyébként pedig köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, ha megírod, hogy te hogyan éled meg ezt az egészet. Köszönöm, hogyha megosztod a videót, és mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, hitet, és szép mindennapokat. Sziasztok!